Hello mindenkinek és üdv újra a csatornán! A mai alkalommal az Essie adventi kalendáriumát fogjuk megismerni, azaz egy klasszikus naptárbontogatás következik most. Én szándékosan nem néztem meg a naptár hátulján lévő információkat, mert nagyon szeretnék meglepődni, úgyhogy emiatt fogalmam sincs tényleg, hogy mire számíthatunk. Közérdekű információ azonban, hogy ezeket az adventi kalendáriumokat az e-kozmetikum és a Notino oldalán lehet beszerezni, illetve egy következő közérdekű, számomra nagyon megtisztelő információ, hogy a 2022-es évben is, mint Essie nagykövet funkcionálok, ami azt jelenti a gyakorlatban, hogy Instagramon keresztül leginkább továbbra is megosztom veletek a kedvenc színeimet, az aktuális lakjaimat, a bombajó akciókat, a legújabb kollekciókat, szóval minden, ami Essie körömlak, és ha kérdésetek van hozzám árnyalattal, rétegezéssel, bármivel kapcsolatban, hogy melyik lakból mondjuk hány réteg a tuti jó, most csak egy random példát mondtam, akkor bátran keressetek privát üzenetben, így Instán keresztül, jó? Úgyhogy köszönöm szépen a lehetőséget, és akkor hát vágjunk is bele az első ablakunkba. Ami pedig itt lesz lent. És egy szép rózsaszín színünk van itt, méghozzá a Mood Square nevű. Ez egy igazi rágógumi rózsaszín szín, és szuper, mert ez az árnyalat még nincs meg. Jöhet a kettes ablak. Ebbe egy utazó kiszerelésű méretben egy Apricot Oil nevű ápoló olaj található. Hát ezeket ugye a körömágy szélére kell felvinni, egy-egy pici cseppet eldolgozni, és ugye sokkal puhább lesz a körömágy területe, ápoltabban fog kinézni a körmünk egésze. Ilyen ápoló olajból azért minden igazi körömlakmániásnak jó, hogyha van legalább egy, mert sokkal szebb lesz a manikűr a végén. Na nézzük a hármas ablakot. Szintén egy utazó kiszerelés, vagy mondjuk azt, hogy kis kiszerelés. Szóval ugye az eredeti verzióhoz képest egy sokkal karcsúbb kiadás. Ez 5 ml, ez pedig 13,5 ml. Az ő színkódja pedig a Forever Yummy. Egy gyönyörű mélybordó színről van szó. Hasonlatos, mint a jelenlegi körömlak színem, ami a Really Red nevet viseli, de ez azért egy mélyebb tónus, nagyon-nagyon szép darab. A négyes ablakunk az itt található. Elsőre azt hittem, hogy ez a fekete lesz, a Licorice, de After School Boy Blazer nevű lakról van szó, ami inkább rettentően mély kék színnel rendelkezik, mint sem, hogy fekete legyen. Igen, ez határozottan egy írtó sötét kék szín. Már-már fekete, de mégis ő egy igazi kis különlegesség. Ó, egy nagyon szép szürke szín van itt a kezemben. Chinchilli névem. Ó, hát a hatos ablak alatt az én nagy kedvencem van, a géllak hatású lakkokból egy topkót. Én ezt használom, mióta csak megismertem a normál lakkozásaimhoz is. Ugye alapvetően ez a fedőlak, ez a géllak hatású lakkok családjába tartozik, és nyilván azokhoz a lakkokhoz ajánlják elsősorban. Valóban nagyon vastag az állaga, amellyel tényleg olyan extrém fényt, vastagságot és tartóságot lehet elérni, mint ugye egy géllak hatással. Én annyira beleszerettem ebbe, hogy a normál Essie lakkokhoz is ezt szoktam használni, és tényleg csak ajánlani tudom. 7. Oha. Mindjárt meg lesz. A hetes alatt Good as Gone nevű sminklemosó, körömlak lemosó folyadék található 25 ml kiszerelésben. Köszönjük, örülünk neki, nagyon.
Ilyen körömlak lemosóban nekem nincsen kifejezetten top kedvencem. Sima, átlagos drogériásat szoktam használni. Az a fontos, hogy ugye legyen benne aceton. Az acetonmentes az nekem nem működőképes. Soha nem tudtam vele normálisan leoldani a lakokat, kifejezetten a piros színű lakokat. Ezt itt még nem próbáltam, úgyhogy itt az ideje. Imádom ezt a kis pici kiszerelését, úgyhogy nagyon örülünk neki. Nézzük a következő ablakunkat. Egy igazi klasszikus színről van most szó. A Skinny Dip nevű halvány rózsaszín, gyönyörű nude, amiből szerintem igen, minimum 3 réteget kell használni. Már megfigyeltem, hogy ezeknél a kis vékony, finom nude színeknél a 3 réteggel lehet elérni az abszolút szép finisht. Gyönyörű ez az árnyalat, pont ez a típus nincsen meg, de szerintem körülötte a sorban már mindegyik, úgyhogy kifejezetten örülök ennek az újdonságnak, így a saját kollekciómat is tekintve. Megérkezett az első szatén színű monokróm lakunk, ez pedig a Wire Less is More nevet kapta. Egy lilás árnyalatot kell elképzelni, és a visszacsillanásban pedig mély lilát, pici aranyat látok. Nagyon csinos, nagyon szép darab, de nem az én stílusom. A 10-es alatt No Chips Ahead névvel szintén egy fedőlak található. Kifejezetten ez a lak ugye arra szolgál, hogy a lepattogzás ellen védjen még inkább. Úgyhogy igen, szintén örömmel fogadjuk. Ez mindig jól jön. De most már várnék valami vadulást. Tehát az eddigiekre, hogy így végig tekintek, várom a meglepetést. Most már itt volt praktikum, volt ápolás, biztonsági pályás színek, most akkor kíváncsi lennék egy kis extrára. És ahogy korábban említettem, ez a fekete már az a likorisz fekete, amit a sötét kékre is gondoltam, picike kiszerelésben. Ismét egy finom nude rózsaszín árnyalat, High Maintenance névvel. Hogyha összehasonlítjuk a Skinny Dippel, azért persze bőven van itt árnyalatnyi különbség. Egy nagyon finom kis babás színről van szó. 13-as ablakunk következik. És itt van az egyik nagy kedvenc színem, a Mrs. Always Right nevű árnyalat. Képzeljétek el, hogy ez egy olyan különleges darab, hogy már az első rétege annyira vastag, hogy elgondolkozol, hogy kell ebből több? Mert annyira szuper az állaga, én nem tudom, ő valahogy így kakukktojás a többi eszilak között, egy igazi jó vastag állaggal rendelkező lak, gyönyörű színnel, úgyhogy örülök, hogy helyet kapott ebben a naptárban, mert szerintem ez egy tényleg egy különleges kis gyémánt. 14-es. Ó, na végre valami izgalom. Mondjuk nem azt mondom, nem a színében izgalmas, mert egy szürke színről van szó, hanem azért, mert ez egy expresszi lak, ami ugye arról híres, hogy villám gyorsan megszárad. Tehát az eszi lakok amúgy is gyorsan száradnak, de ez a típus, ez még gyorsabban szárad. Én hát külföldön láttam ezt először évekkel ezelőtt, és azóta várom, hogy ugye majd kapható lesz nálunk is, de hát tavalyig ugye még az eszi sem volt kapható nálunk, szóval ne legyenek nagy elvárásaim, ugye, meg örüljünk annak, ami van, de nagyon boldog vagyok, hogy így meg tudjuk próbálni mi is ezt a típusú lakkot így az eszi kínálatból, úgyhogy ennek már csak a típusa miatt is nagyon örülök. Mondjuk a szín sem rossz, nem vagyok azért érte annyira oda, talán ez a másik szürke, ez egy melegebb árnyalat, ez egy kicsit hidegebb, talán e felé jobban hajlanék, de örülök. Örülök neki, hogy itt van, és ki tudom próbálni. Van már 2 fedőlakunk, kellett ide már egy alaplak is, úgyhogy kis kiszerelésben megérkezett a Strong Start nevű alapozó lakunk, és tovább is lépnék.
Húha! Ez egy nagyon biztonsági pályás adventi kalendárium. A Ballet Slippers nevű gyönyörű, klasszikus Essilak kapott helyet kis kiszerelésben. Ha jól emlékszem, akkor ez az az árnyalat, ami a királynőnek a kedvenc árnyalata, és csak ez van a körmein. Úgyhogy ez egy ikonikus darab. Remélem, hogy tényleg jót mondtam. Várjatok, ezt gyorsan le kell ellenőriznem. Erzsébet királyné kedvenc körömlak színe az Essitől. Igen! Igen! 31 éve ezt a színt használja Erzsébet királyné. Nagyon durva. Jaj, ne már! Hópehely szín, ezt tudnám rá mondani. Egy kékes fehér színről van szó, Find Me on Oasis névvel. Uncsi! Tényleg ez a jégkirálynő árnyalat, így tudnám leginkább leírni. 18-as ablak következik. Azt mondja, a Fifth Avenue színű lak, ami nekem a legelső Essie lakom volt, az található itt. Ez egy narancsos-piros árnyalat, gyönyörű nyári darab, tényleg az egyik legszebb nyári Essie szín. Jó emlékek fűznek hozzá, egy kis mini hármas szedben volt benne nekem ő, és emlékszem, hogy a három szín közül ő volt az abszolút kedvencem, a mai napig megvan ez a kicsi lakom, és képzeljétek el, hogy még mindig kiváló az állaga ennek a laknak, pedig már nagyon-nagyon régen vásároltam, úgyhogy ez most egy kis nosztalgikus visszatekintés. Hát ismét egy Good to Go nevű, vagy alap, vagy fedőlak. A Good to Go névből nem jön kapásból most, hogy ez melyik, úgyhogy gyorsan utána is nézek. Fedőlak. Igen. Nagy kiszerelésében neki rózsaszín a címkéje. A 20-as ablak alatt a másik nagy kedvencem a Sugar Daddy nevű lak található pici kiszerelésben. Hát rengeteget használom ezt az árnyalatot. Olyan, nem tudom, abszolút mindenhez passzoló szín. Nem kell gondolkodnom, ha ezt viselem, hogy most akkor milyen ruhát válasszak hozzá, vagy ezüst, vagy aranyékszert tegyek fel, szóval Ez mindenhez tökéletes árnyalat. Örülök, hogy ő is itt van. És akkor a 21-es ablakon következik. Na végre valami kis karácsonyi darab. Getting Groovy névvel egy aranycsillámos lak kapott helyet. Ez az első igazán karácsonyi darab, hogyha azt a jégkirálynős árnyalatot nem nézzük. Nagyon finom, apró csillámos ez a lak. Tehát elegáns manikürt lehet vele készíteni, minimum két rétegben tegyétek fel ezt is, hogy minél intenzívebben jelenjen meg a szín a körmeiteken. Igen, szóval végre megvan az első karácsonyi darabunk. Tudom, hogy ez már elhangzott párszor, de ismét egy kedvencem lapul alatta, ami szintén egy nagyon-nagyon jó Essie lak, ez pedig a Lady Like nevet kapta. Kis kiszerelésben, és imádom. Több flakonnal is a körmeimre kentem már, úgyhogy úristen, egy abszolút neutrális nude színről van szó, gyönyörű árnyalat, három rétegben tegyétek, imádni fogjátok. És már csak két ablak maradt hátra. A 23-as ablak alatt ez a kis kiszerelésű, sötét, rágógumi rózsaszín színű Lieblingsmensch nevű lak lapult. Ez olyan kis tavaszi-nyári beütésű, bár ezek soha ne befolyásoljanak benneteket, szóval én nyári színeket viselek télen, téli színeket viselek nyáron, amikor, amilyen kedvem van, úgyhogy ez sose legyen mérvadó. Ez egy gyönyörű árnyalat, tényleg egy nagyon szép rózsaszínről van szó. És akkor már csak egy ablak maradt hátra, a 24-es. Lássuk.
Ez alatt pedig a Fairy Taylor nevű géllakhatású eszilak van. Ugye a géllakhatású lakokat onnan tudjuk megkülönböztetni a normáltól, hogy ilyen csavaros üvegük van, tehát eltéveszthetetlen tényleg így a boltok polcám. Egy újabb nude árnyalat, összegezve tehát a 24 ablak alatt látottakat. Nyilván egy adventi kalendáriumnak a lehető legtöbb ember ízléséhez kell igazodnia, de azért én vártam volna valami kis vadulást. Annak kifejezetten örültem, hogy őrült eszti fanatikusként nagyon sok szín újdonság volt számomra, tehát még egy igazi true fannak is, egy gyűjtőnek is tudtak meglepetést okozni. Külön tetszett, hogy megismerhettünk egy expresszi lakkot. Ugye két gél lakhatású lak kapott helyet, van egy ápoló olajunk, illetve van egy körömlaklemosónk is, és összességében két fedőlak és két alaplak található. Ami a színeket illeti, pedig tényleg ez a mindenki ízlését megpróbálja eltalálni, tehát van benne néhány kis pirosas rózsaszínes árnyalat, nagyon sok nude árnyalat, két sötétebb és egy darab karácsonyi. Szóval én 10-ből 6-ot adnék erre a naptárra, ha pontozni kellene. Viszont azt gondolom, hogy aki nem ismeri még az eszilakkokat, és úgy szeretné ezt a világot felfedezni, annak egy nagyon-nagyon jó alapkészlet. Mi a véleményetek a látottakról, a színekről? Ti hogy látjátok, mennyire sikerült erősre ez az idei kalendárium? Van-e esetleg, aki csalódott az árnyalatokban, vagy van, aki azt mondja, hogy ez egy szuper készlet így, ahogy van. Beszélgessünk róla a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmeteket, hamarosan találkozunk egy új videóban. Addig is mindenkinek szép napot kívánok, és tessék pezsegni. Sziasztok!